Gyurcsányi Mihálynénak egy 7-es gyermeke van. Legendásan jó hírű a kapcsolat a szülők és az iskola között a Szolnoki Fiumei úti általános iskolában. Ön szerint minek köszönhető ez? Az adott osztályközösségnek, tehát eleve szülő-gyerek összetétel. Másrészt meg nagyon fontos szerintem, hogy milyen osztályfőnök. Nekem már most így a 3. gyerekem, tehát gyakorlatilag 12 éve folyamatosan kapcsolatban vagyunk ezzel az iskolával. Ami nagyon jó volt, hogy nekünk a mi osztályunknak mindig az osztályfőnök szervezet, illetve a szülőkkel közösen kirándulást, ahol csak a mi gyerekeink vannak. De ehhez az is hozzátartozik, hogy volt egy remek kis szülői gárda. Nagy örömömre találtam egy aktív apukát, Molnár Sándort, akinek 4-es a gyermeke. Nekem első gyerekem jár ide az iskolába, és igazából mi mondhatni iskolát választottunk, és nagyon fontos, én pedagógus családból származom, tehát én nagyon körüljártam ezt az iskolát, és az első benyomás az volt, hogy ide bármilyenkor bejötni, nem csak mikor jó dolog van, hanem akkor, mikor probléma is van. Tehát az ajtó az nyitva van, és ez nagyon fontos, mert bizalom a szülők részéről is az iskola felé, hogy nem csak akkor vagyunk közösek, mikor minden jó, hanem mikor segítséggel van nekünk esetleg szükségünk. Tényleg azt mondom, hogy havi kapcsolatban vagyunk az iskola vezetésével, a tanárokkal, és tényleg azt mondom, hogy közösen sokkal több problémát meg tudunk oldani. Tehát nagyon sok olyan szervezés van, tehát kirándulások, ahova szülők elmehetnek, családi nap, amiben az egész iskola társadalom találkozik. Tehát a szülők találkoznak egymással, akkor a tanárokkal, a többi tanárokkal. És az egy ilyen oldott, mondjuk főzésnél, beszélgetésnél jobban tudunk egymáshoz szólni, szülők is egymáshoz, meg szülők is az iskolához, mert nem idegenként találkozunk. Tehát én azt mondom, hogy itt ebben az iskolában nagyon működik a felelősség, ami a pedagóguson van, nagyon nagy, de legalább akkor rajtunk is, mert ez kettő múlik, és azt mondom, az iskola ez nagyon segít ebben. Én azt gondolom, hogy máshol nem így működik. A szülőket nem igazán érdekli az iskola, a tanulás. Ez kiderül abból is, hogy egyre kevesebben járnak szülőértekezletre. Nagyon sok tanárismerősöm van más iskolákban, és nagyon sok szülőbarátom van, akik máshol gyerekek is. Sokszor az van, hogy ebben a mai világban, mikor fontos a gyereklétszám, mikor nagyon fontos egy iskola imázsa, mikor nem mindegy, hogy 2 vagy 3 osztály indul, esetleg azt mondjuk, hogy jobb, ha nem szólunk a problémákról, és akkor talán ide jobban jönnek. És én azt mondom, hogy szerintem ez pont nem így van, és ez nagyon jó, hogy foglalkozunk, mert akkor oldnak meg a problémák, és nem tudom, hogy minden iskolában nem látok úgy be, de azért én azt mondom, hogy az a Fiumei egyik ebbe kiemelkedve a kommunikációba, és kérik is, tehát a kérés a iskolavezetés, hogy mi segítsünk. Amikor hazajön a gyerek, és akkor hazahozza a dolgozatot, vagy az ellenőrzőt, első az, hogy mi újság volt az iskolában, nézzük meg, aláírni. Nagyon sok helyen nem történik ez meg, hogy hétről hétre, hónapról hónapra a szülő nem is tudja. Na most pont ezért vagyunk szülők, hogy iparkodjunk ezeket a szülőket is bevonni ezekbe a dolgokba, hogy igenis tessék odafigyelni a gyerekre, mert a pedagógus, a szülő és a gyerek, ez a 3-as kapcsolat, ez fontos. Nyilván, hogy kell ez a 3-as összefogás ahhoz, hogy tényleg tisztába lehessen tenni a dolgokat. És be lehet vonni a többi szülőt? Ez változó. Vannak szülők, akiket igen be lehet vonni, tehát egy kicsit ráhatással. Hanyas létszámú az önök osztálya? Szerintem 29 vagy 28 voltak most gyerekcserék, azért nem tudom. Hány szülőtársával együtt aktivizálja magát rendszeresen? Pár szülő kivételével mindig teljes létszámú a szülőértekezlet, és persze van egy olyan mag, aki aktívabb, de az a lényeg, hogy van egy olyan 5 fő, ami azért bőven egy osztályba, aki el tudja látni azokat a dolgokat, hogy a osztály működése jobban menjen, bevásárolunk. De azért veszünk le valami terhet a pedagógusok nyakáról. Zsemjéné Toppercel Andrea, egy 3-os kislány édesanyja. Nálunk elég aktívak a szülők, de általánosságban ez nem mondható el az iskolában, de mi azért próbálunk mindenben megegyezni, illetve olyan döntéseket hozni, amit a tanári kar fele tudok tolmácsolni, és én azt veszem észre, hogy amit mi, mint kis szülői közösség meghozunk döntéseket, véleményeket, azokat figyelembe veszik az igazgatónő, a tanári kar, és próbálják ők is ezeket továbbvinni az osztályok felé, illetve ezeket a javaslatokat a gyerekek felé tolmácsolni. Egy olyan iskolai életet alakítsunk ki, ami mind a szülők, mind a gyerekek számára egy harmonikus kapcsolat. Próbáltam úgy beszélgetni olyan szülőkkel, akik nem járnak el szülőértekezletek. Különböző ugye hivatkozások vannak, hogy nem érek rá, rohanok, mert másik gyerekem van. De igazán úgy érzem, hogy ők nem is akarnak részt venni abba, hogy a gyerekük egy jó körülmények közé kerüljön, vagy egy olyan helyzetbe tanuljon, ahol kellemes környezet van. Nem érdekli igazán őket.
Egy átlagszülőt érdekel-e az iskola értékelése? Különböző osztályokban megtörténnek a felmérések, illetve a szülőket is mérik, hogy az iskolával az elégedettségi szintet. Igen, vannak olyanok, akiket nagyon érdekel, és kitöltik ezeket a kérdőíveket, megadják a választ, ugye ez segíti a munkáját az iskolának, de vannak olyan szülők, akiket abszolút nem érdekel, vissza sem küldik ezeket a kérdőíveket, próbálnak bennünket bevonni nagyon sok szinten. Bármikor a pedagógusokkal lehet találkozókat megoldani, és szintén el tudjuk mondani, meg tudjuk beszélni, hogy mi az, amire szüksége van a mi kis gyermekeinknek. Tényleg maximálisan jól működik ez a tanár-szülő kapcsolat, tehát nem zárkóznak el a pedagógusok, nyitottak, nagyon szuperül működik ez a rendszer. Aki ilyen típus, mint ön, az szülői indítatásból ilyen? Tehát ezt látta példaként? Igen, tehát maximálisan azt kell, hogy mondjam, hogy ezek visszavezethetők a múltra, hogy az én szüleim is így van részt vettek tevékenyen az iskola életébe, és mivel én ezt láttam otthonról, ezért hát én is megpróbálom folytatni a hagyományokat, és nagyon bízom benne, hogy az Adél lányom is majd egyszer szülői munkaközösségi tagként ott fog tevékenykedni az iskola életébe, és reméljük a fiúmei életébe.